Na, hello mindenki, én itt Csabi vagyok, és ez itt a The Gaming Place csatorna, és elérkeztünk a Platinum to Diamond sorozatunknak az első promójához. És most itt van velem egy régi barátom, Killer, aki most Bane ADC-zni fog. Jó napot kívánok! Igen, és hát reméljük nem feedelni fogunk, mert ez már a Plat 4-be a promom, és hát ahogy megígértem, minden promó meccset fel fogok rakni. Vagy nem. De még a feedelünk is, akkor is felrakom. Aztán hát most behozzuk a szokásos ilyen Bane Blitz ranket, hogy esetleg jó lesz egy két trash ellen. A midek az a enemiben egy Fizz, nálunk egy, remélem, hogy igen, Diana. A topunk egy Ryze, szerencsétlen egy Yasuo ellen. Majd meglátjuk. És van egy Hecarim jungle-ünk, nekik pedig egy Elise. Az a baj, nem építetek full armort. Nem. Hát, mert ott a Fizz meg az Elise. Hát a Fizz az full AD lesz. Igen. Hát ez új meta. Nem ismered? De hogy ne ismerném. Múltkor elvertem. Na erre. Hogy néz ez ki ezek? Jó No, kezdés! feedelés lesz! Jó kezdés! Ezért kellett volna banolnunk, igaz? Mondtam. Jó, Én mondtam, hogy instantban. és nem azért, mert OP, mert azért, mert úgyis feedelni fognak vele, mi? Nem a... Csak hagyjuk pusolni őket, aztán majd behúzom ezt a két minut. Evel. Kezdeti support. Vigyázz. Mondom, Bane annyira nem olyan kétinálva. Majd figyeld. Majd csak late game-be. Majd én hatot. Pusoljanak be. Kis... Jaj. Ők lettek level. Akkor visszamegyünk tovább. Akkor igen. Hát azért egy két interes, nem vicc. Oké, level 2. Én nem tudnak jobban pusolni. Van neki lökésed, hogy a falnak ed? Nincs. Nincs. Dupla még van. Gondoltam, behúzom ide a trash-t, aztán... Ez csak support, ez nem érünk sokat. Dehogy nem. Kapsz egy killt, nem? Mennyi? 400 volt? Hát de már van, akkor kérte. A top lane-ünk az eléggé odakkor az első killt a Yasuo-nak. Szóval önnek van 11 farmja, szóval... Fú! Jó kezdődik ez a promó. Tetszik. Nekem is. Hát ez ilyen szokásos. Azt hiszem, hogy ilyen csak, hogy tehetsz, be tudok lőni? Nem, oda mutatom ilyen. Üsd már meg. Kösz. No. Két én ötte jobban farmol, mint én, illetve most nem tetszik. Majd vardolok, hogy... Mi a jungle-ük? Ja, Alice tényleg. Pedig be is mutattam. Exhaust kiment. LOL! Szép! Taktika oda van. Az. Calculated. Ír már neki. Nem, még bukma farmot. Ne jön a support! Megöljük? Van ed, nem? Van. Oh, A fail! easy. Jó. Okay. Szerintem menjünk, már nekem nincsen manám, neked HP. De van hát. Addig játszok Wardot, jó? Ó, köszönöm szépen. Még ott van az Alice, hogy ma meghalt. Aj, a csapatunk miért fidel? És itt a szintű Yasuo. Hát nem mondod...
ütött a Caitlyn, jó. Semmi nagy item. 0-2-ben van basszus. Nem baj, lekerrizzük ezt, nem? Hogy általában. Na kéne. Ó. És a Rise még csak 0-1-ben van. 5 perc alatt. Ez jó Az jó, kezdés. az jó, az jó. Ez jó Jasszó kezdés. meg 2-0-ba. Az is jó kezdés. Az is. Elsütenek, veszek egy cipőcskét. Szerintem a mid gamünk azért OP. A Rise, hogyha megtanul vele játszani a game közben. Hát ott a Fizz. Oda néz. Oké, nem tanult meg játszani. Csak azért akartam bepikkelni a Rise, mert hogy is, mert így olcsó Várjál, csak. rakok egy pinket. Jó, tegyél. Jó van, harcoskodjon. Ezt behúzom. Ezt megint megöljük. Ezt eltűnik, mint szürke szamár a ködben. De akkor ez tökéletes. Ja. Ó, basszus! LOL. Ezt így akartam. És itt lett volna meg a Caitlyn, azt így. Igen, de az egy kicsit megijesztett volna. Aj, bocsánat. Nálam csak a telefonom. Valószínűleg mamám az. Ez még mondod. Egyszer ranked promó közben. Ilyenkor hívnak a nagyik, tudod. Az, hogy ne feedeljen a team. Ja, pont azért. Biztos azt tudod, nem élődők azért tudják már élőben nézni. Mondják, ne feedelj, kisfiam. Nem mer úgyse ide jönni. Menjen meg, Várj, 6-os nyomok egy ilyet. szintű. Egy minden, azt meg, Várjál, hogy jön az Alice. Dodge. Az már nem. Lol, nem baj, téged legalább megmentettelek. Mentettél meg. Én mentem meg magamat. Aha. Treskut már nem tudtam kidodge-olni, itt volt ez a... Ez a... fa. És most lesz hatos. Akkor akkor benyom az út és egy kursz kész. Steezy Dodge. Jó, akkor akkor már kiszed téged a Caitlyn ultiból, hátatlan leszel? Ja. Jó tudni, akkor csak akkor jó pick ez egy Caitlyn ellen. Nem tudom. De egy Twitch. Hát hogyha az előtt nyomom el, akkor jó. Hát mielőtt ellőné. Ennyi a Kikapta a farmja. killt a Caitlyn. Jó, az neki. Az a baj, csak mi vagyunk OP-k a teamből. Nyugi. Nyugi. Én halálnyugodt Csak vagyok. behúzod, azt megvan a kill. Hagyjál. Jövök farm. Nem. Nem jövök farm. No. Ah. Na, nem üt sokat. Miért megyek bele mindig? Eskü nem látszik, hogy sok miniontól. Mit vették? Jó, nem tudok dodge-olni. Azt vettem észre. El akartam vinni. Húkolt be. De nem mondod komolyan! Én mit hagylak? Csak. Nem baj, kapták ilyet. De Ja. mit örülnek, meghaltál? Csak, mondjuk csak ennek. Hát még majdnem megöltem a Caitlyn-t. Hogyha nem megy vissza ebbe. Vegyek a póni! Na mi van? Noobok! Szól az assziszt. Assziszt meg ma nem volt. Maradjál meg, Caitlyn, maradjál, please. A levegős várként viszont nagyon kéne nekünk biztos. Ja, hekkálnak mondjuk a legjobban. Hát mondjuk, ha igen, szóval kap sebzést. Ja, jó kis engage. Amúgy is mennyit is ad?
Vegyünk move speedet. Ah, itt jön a Fizz, jön a Fizz. Gyere már vissza, te suta. Jó, legalább dodge-olni tud. Megölhetjük a Fizz. Persze, csak egy... Az egret valaki azt meglökte mellette biztos. Ha bekkerek, megveszem azt a vardos support itemet. Potikat. Egyszer át majd beszélni. Ilyen itemeket gyerek, szóval nem tudom, mit azért. Hát igen. Hogy vett Wardot, úristen. Meg hát azért már itt vagyunk platba, beszélek egy kicsit Blitzcrankről is. Már ha ne ismerné valaki. Vagy vasember, ennyit kell tudni. Ja, vasember. Csak egy kicsit Nubab. ez a mínusz 1.100-as verzió. Pár évvel korábban jelent meg. A ezért passzívja az egy shield, ami 20% életerő alatt aktiválódik. Hát az szép volt. Honor hack. Azt elég szarul csináltad. Nem is csináltam szarul, nem én csináltam. Hoppá! Itt a hal, én félek! Én is. Ilyen pánik volt. Nem baj. Ne, bokorra, Maradok. még simán megölhetjük őket. Jó, de nincsen 100 manám, kúra. Csak fel kell ütnöd. Jó. Kiszedte a pinkemet. Ó. Ennyi HP van. Van 100 manám egy kúra. Jó. Jó, szép volt. Tízd meg minden. Akkor én bekkelek. Jó, Ryzunk továbbra is Fidel. Nem mész Tudok hozzá. bekkelni. De gonoszak. Aztán... Ja, igen, hogyha 20% alá jól abba maradt a magyarázat. Az életerőd a 20% alá esik, akkor a manádnak a 50%, hát annyi egységnyi pajzsot biztosít, amennyi a manád 50%-a. Azért ez elég OP. Én meg nem tudom, mit vegyek, Frozen Heartot vagy Iceborne. Nem tudom. Vedd meg az egyiket, az egy boldog. Az leszek. Aztán a Kuja, az egy, emiatt híres gyakorlatilag ez a champion, semmi más, amúgy egy nagy kalapszar. Hogy kilövi a jobb karját, és akit eltávad, azt magához oda húzza. És ugye sebzést okoz. És melyik a jobb keze? Nem tudom, melyik a jobb kezed? Hát mondd, hogy melyik a jobb, a bal vagy a jobb keze. Hát, várjál, hogyha így állok, nekem jobb. Ez. Ami a fal felé van. Nem most. Na, te akkor mégsem mondod Van jó. itt zavar. Van ultid? Van. Aha. Sok a minionjuk. Nekem csak a lifesteal-em. Az fine. Aztán a W, ha aktiváljuk, akkor... Fut! Így fut, igen. Szép. Ne! Jössz vissza! De miért nem megy a falhoz? Okay. Meg is ezt mi fogjuk lekerizni a Ryze-nak, ha nyerünk. Nem biztos. Az ott a Fizz. Hát jogos. Talán late game-be összekapja magát. És megtanul játszani. Biztos, hogy nem fogja összekapni magát. Jogos. Itt meg van egy pinkjük. Az meg mit csinál? Az szép. Wow. Mondjuk tankek a szóval Ja. van. Akkor annak lesz haszna. Én is tank leszek. Én. Nem az ugye... Két alpénk az Fidel. De gáz. De ez egy Diana szóval. Magyarázat erről. Na akkor mondd az eljét. Igen. Akkor az elje az egy ilyen... Látjátok, ilyen lesz a keze, és... Amit eltalálsz, nem tudom, mint a következő ütésed, az levegőbe lökje az ellenfelet, és
Hát gyakorlatilag olyan, mint egy kritikus csapás, mert az addig-nak a kétszeresét üti. Hoppá. Oj. A Fizz jön. Ja, azért futok. Most Csá. Csá. Sway flash. Hát, hogy kijöjjön rám egy ultit. Elmondod, hogy ez egész enemy team itt van. Wow. De gáz. Belelopja. De hogy nem belopja. Én ne, tudod. Na, Diana, azt nem ölöd meg. Vagy execute... Á, nem öli meg. A nagy. Na, el is szógtad. De! Assza rohadt! Nu 2-ből ekkora burstje van. Diana-ról beszélünk. Mondjuk kiment a két ultia. Mondjuk azért, mert kiment a Thunderlordja is. Ja, mindkettő útja ki, nem áll. Azt a rohadt. Nem sűrűn Diana azok már. Nem vagyok az assassin lény. Kis így. És akkor... Igen, megint! Az ulti a Blitzcranknek! Így van egy passzív része, amikor így látjuk, hogy az a már ilyen rövidzálatos lesz szegény. Akkor... Hát amíg még nem nyomtuk el. Akkor... így random csap bele villám a ilyen távoli egységekbe. Ott például. És ugye adott sebzést okoz. Ha aktiváljuk ezt a ilyen villámmezőt hoz létre, nem tudom, így felrobbantja magát, vagy kiengedi ezt az energiát, és ugye sebzést okoz, és fél másodperces silence-el. Na hát ennyi lenne ez a vasember. Ott egy ward a bokorba. Minusz nem tudom hanyas verzió, de van. Van. Jól. Oké. Oké, itt is át. Várjál, akkor. Majd még megyek. Megvardolok. Azért betolom. Ott egy king. Az meg... Ó, pont a hack meg. Jó. Ja. Nem! Ez az. Ide jönnek. Várj, itt a ping, ezt kiütöm. Egy szövetségest meggyőzött. Ellenség sorozatgyilkosság. Úristen, a Ryze. Belopta az egyik killemet. Noob. Report. Hozzá nincsen a red buffom. Ah! A nagy support, aki ne! De miért tankolom? Nem mondod, hogy még bekapott egyet. Azt meg elkapja. Na Ryze, egy dupla V. Ezt nem látta senki. Ezt nem látta senki. Meghaltok. A nagy Yasuo main. Na, a nagy Ryze main 2. Old safe miszkú. Az a Yasuo még, és komoly, ez a gyökér Yasuo verte azt a Ryze. De gáz. Egy ellenség meggyőzött. Tök jó, hogy még a midesünk is ott farmol nyugodtan, viszik a sárkányt, de senkit nem érdekel. Á. Minek az nekünk? Yasuo még a sárkány se találják, kurva. Mondjuk én most tudom, hogy... Pedig az álló célpont. De gáz. Farm jobb úgy látom, mint a Caitlynnek. Szép. Meg lassan 4-0-as jobb builden. víz, basszus. Oké, kövétenem az egy loket lesz. Behúzzam? Nem tudom, de ezt tudom kéne. Nem baj. Mondanám, hogy megértem, meg kiment az el, de 5 másodperc. Szóval azt meg megölhetjük. Jó, Itt is hogy ott, shopping, meg... itt is. Ott is, ja. Nem már! Nem, nincs assist. De mit akar boton? De Ez menjen komoly? már innen, de tényleg. Ez nagyon komoly, hogy lejött botra gyökér. farmol.
Ha már lekerrizzük neki a farmot, ne lopja. Viszont elég simán elverted azt a Caitlyn. Mondtam én, hogy jobb a Vayne. Jó, oké. Csak earlybe. Ott is jobb. Hát ma ő a legerősebb addíció earlybe, szóval nem tudom, mit izélsz. Earlybe? Vayne? Nem a Caitlyn. Ja, Caitlyn. Igen. Hát meg Jean. De jobb az Gina. Itt az Alice is. Azt lehet, hogy megbírnánk követni. Szép. Hukol már be. Nincsen, maxek. Az damage. Oh. És túlélem. Túlélem! Túlélem! Ne! Minion! Túlélem! Ne! Egy ellenség Nem baj, szép volt. De ezek a gyökerek olyan, engem fókuszoltak még te figyelőt. Ez szánalmas, tényleg. Nem baj az. Mondjuk a Fizz az elmenekül. Igen. Ezt inkább hagyom is. Jó, üsd be. Nem ütöm be, mert mindjárt idő, azt megöl egy 2 ütésre. Na mondjuk, ja. A Fizz az mégiscsak 5-0-ban van. Wow! Dol! Az nem gondolta komolyan szerintem amúgy. Nem is értem. Veszek egy blokkot. Csak neked. Köszönöm Ja, szépen. mert ugyanúgy a teamnek a shield, de csak a teked vegyél. Ennyibe vagy? 9-3? Oké, szarra verik ezeket. Amúgy a hackánk se rossz. De amúgy egy itemben lefarmoltam a Caitlyn szinte. Hackánk nagyon jól játszik. Úgyhogy ez egy hack az, ez nem nehéz jól játszani. Hát igen! Pont most láttuk, hogy milyen jól játszik. Igen, pont végignéztem. Jó, trash, gyere vissza. Jó. És túléli. Jó. Nem baj, support hero. Nem ölöd meg! Easy. Belemegyek csak azért, hogy... Ne, most ne! Oké. Jó lesz ez. Rise-nek splittel. Hát aztán igazi split. Ugye? Még Az nem, a mintha main. Sokra mennénk vele. Alapvetően. No comment. Honor. Honor. Just honor. Majdnem beütötte. Annyi damage-ed van. Ja, Infinity is van? Hoppa. Jövök. Ki van itt? Ez mindenki. Jövök. Mindent betankolok. Videózom neked. Ennyi. Ennyi. óriási. Szép. Nem kaptam asszisztot, nem mondod. Adj miniont. Behúzzam. Jó, nincs elje. Most már nem fog rád engage-elni. Ja. A csapatod lerombolt. Kéne egy 300. Na Rise! Mutasd meg mit tudsz! Hoppá! Megölt a... Ó! Oh, az ulti! Hello! Adj még! Ne! Szide hozzá! Az csípája. Lerombolt egy inhibitor.
Hoppá. Úgy tök jó team, hogy így most egy picit. Az ez a Ryze, meg ez a Diana. Hát nem Így kicsi. boostoltak egy picit. Hát, Amúgy szerinted mennyibe kerülhet egy platilós karakter az eBay-en? 200? K? Nem, Diana nem kapsz ilyenbe. Most én jövök. Ó, basszus. Skype. Persze. Mi Bocsánat. van? Hívta? Nem, csak szilépett az a... Állítsad be. Figyeld, Rise-ot. Szar. Jézusom, van itt már megint. Jövök. Meg is öljük. Haza megyek. Van 3K-m, hagyjál meg. Igen? Aha. Azt a... Kell? Caitlyn? Nem. Ha behúzod, kell. Bejtelek, várjál. Ja, hogy itt a heka? Igen. Jó tudni, elkezdtem volna bejtelni, de... Hallod, itt Rise itt arcoskodik, hogy mekkora baitet csináltak, a lófasz szimplán szar volt. Mázia volt, mert oda ment a Diana. Oké. Az képest nem is rossz a statom. A Vayne-t azt... Mi a Vayne, meg ezt Caitlyn, azt lefarmolt. Meg És megint a Sky, hát nem hiszem el, ki fogom kapcsolni. kapcsolod. Na hallod, ez már a második support gameplayem. Ilyen hú gameplayeket fogok csinálni. A következő Szuper. Nautilus lesz. Jézusom. Menjünk. Megvan az a pillanat, hogy mindenkit megölök. Igen? Mit van? Ja, Phantom. Figyeld, Azt mehet? szuper. Várjál. A csapaton Az lát. volt egy tornya. Hogy lásson. Hadd lásson. Hello. Na mi van? Hoppá! Imádom ezt a champion. Tényleg már annyira... Szerintem mondtam milyen szar. Ezt imádom. Hát mert annyira szar, hogy már jó. Egy ellenség istenszavás. Ugyanez volt ja, mikor még Malphite-tal játszottam. De milyen jó már a team, így ketten megölnek egy ember. Ja. És 3 véltözünk gyakorlatilag. Ja. Az mi ez a hal? Ó, Blitzcrank. Mi volt az? Lépj ki. Hadd lesz. Látod? Ilyen kéne húzkolni. LOL. Ha. A tiéd. Igen. Csak nem. Reg. Jó van, kapjon már ő is, ugye tudod. Csapaton lerombolt egy inhibitor. A csapaton lerombolt egy tornya. Oké, ki van falba itt elve. Hukanába a Jóskát. LOL. Hát itt lefarmolom a B-vet, szóval. Én is. Még az XO az kiment. GG. Honor Rise. Honor Rise. Na hát ez lett volna az első Prom Plat 4-be. Remélem élveztétek, és hát azért jöttem supportot, mert botné a legnagyobb mainem, és hát azért mégiscsak promózunk. Hát de nagyon remélem, hogy tetszett. Búcsúzok drága barátommal, Killerrel. Sziasztok!